Sziasztok, ez itt a NoLife, és folytatjuk a Trónok Harcát. És ott hagytuk abba, hogy nem tudom, de Dávid megmondja, mert ő szokta figyelni a sztorit. Igen, Ethan haverunkkal ismerkedtük meg Lord Whitehill eljött emberkedni hozzánk. Igen. Ja, tényleg. Vaslakba, Iron Rot. Igen? Ja, és azt nem annyira országosunk, mint kiderült. A Lord Whitehill... Ja, és elküldtük a lópilóba, igen. Elküldtük, megmondtuk nekik, hogy hanyas a kabátnak, hogy hanyadikán van esélye. De reméljük, hogy tanult belőle, aztán majd most kiderül, hogy mi a helyzet. Lássunk neki. Lássuk! Oh, King's Landing! Ez az? Nő. Just a handmaiden, she has Marjorie Tyrell's favor. Jaj, ez a most csaj. jön a nővér. Marjorie's nővér. betrothal to the king may be enough to keep the Boltons at bay, if it's presented to her as it should be. Aha. Játsz a szerepeket. Marjorie Tyrellnek a szolgálója. Mászkálhatok a csajja. Mászkált a csaj, az. Chest. Vasfadoboz. Az milyen? Hát gondolom... Vasfából van? Vasfából van, igen. Ott egy illuminátis érme. Na, tisztelet. Illuminátist azt vegyük Megyedsz fel. Asher sent me this coin. Asher Do you küldte. remember Ez him? ki? A bátyja It's a talán. strange Yeah. place, Igen. Essos. Essosban van. Az a Narrow Sea túl van, azt hiszem. A keskeny tengeren. Vagy ez most királyvár, vagy az nem királyvár? Ez most? Ez Igen, mert Marjorie-nek a szolgálója, azt mondták. És Marjorie már ott most ilyenkor itt van. Egyik legjobb csaj a Marjorie. Adod mi? Tisztelet. Tisztelet. Ethan made this for me. Ja, ez a logójuk. Amúgy szerintem is. Vagy címer. Igen. Nem logó. A fa. Levél. Olvas, megnézd. Megnézem, hogy olvasom egy levélnél, az most... Jó, Hát így csak így nézed. Így bambusz rá. Father, much excitement here in King's Landing for the coming wedding. Lady ő Marjorie has írta. proven to be quite popular. Ja, most még a throughout the Joffrey-val akarják összeadni a city. I Marjorie-t. do wish vagy my mi? mother could come. Although I know Hát, hogyha az it's előbb volt a Igen, a Red Red Wedding, Wedding. akkor igen. Még most I igen. miss all of you, and I look forward to the day you can. Purple Wedding. Amit nem mondjuk el, ha esetleg nem nézte valaki, nem mondjuk el, hogy mi lesz. Bizony. Bár remélem mindenki látta már. És reméljük, hogy nem a Joffrey a kedvencetek. Na, Ákos tisztelet. Jaj, Bocsánat. Jó, de hát már régi rész, már szabad. ott van egy könyv. Poros. Körös. De nem akarok ilyeneket csinálni. Hát akkor ne csináld. I Lomas Longstride. Fura jellemem van, mert olyan... Steve from Roderick. Magába beszél és mindent kommentál? Hát olyanok, mint mi. Igen. Vagy olyan, mint mi I hope to see vagyunk. them all someday. De ez mindenkit látni akar egy napon, de így, hogy bent vagy egy szobában, így nem fogsz. Hát de nem tehet mást, mert most Marjorie-t szolgálja. Érted? Levél anyám. Ja, anyád. Ne anyázz. Hűvaj, meg volt kicsit. It troubles me to even ask this of you, Na mit kér? but you must appeal to Lady Marjorie to intervene on Na our ez behalf. lesz a lényeg She is szerintem. our best hope, and can be a powerful ally, especially now when your family so desperately needs her help. Szükség van a helpre A Marjorie-től. a Marjorie-től, mert ugye ő annyira nem kényszeresen szövetkezik a Lannisterekkel. Most kopogtak amúgy az ajtón? Kopogtak szerintem, nyissad ki fel. Látod? One moment. Egy pillanat, de Kirárváron vagyunk, Sorry, úgyhogy lady. I didn't mean to disturb you. tudjuk mindenki, I hogy can mit come back csinálok. later if you'd like. Jaj, Hát gondolom, beengedem. No, it's fine. mit hozott? Nem tudjuk még? No, csak koszos Nem figyeltem. nagyon. Koszos. Lehet ilyen Ja, vödröd? vödrös fiú. Mit csinál az ott? Nagyon shady. Mit pakolászik? Remélem nem szar darabokat. Begging your pardon, lady. Mert akkor azt rosszul csinálja. De mit pakolászik? If you don't mind my asking, you seem rather upset. Inkább nem mondanám, azt It's sem ki vagy. private. I'd rather not say. Ez magánék. Of course, my lady. I didn't mean to pry. Gondodat titokban tartottad. Please hurry if you can. Lady Marjorie will be here any minute. Of course, my lady. Tényleg. Mi? Ja, ez szenet. Szenet. Mert hogy ilyen tiszta Work retkes, for nem? Lady Marjorie? De a szenet miért egy lavorba rakja? Mert lehet maybe abból not. lesz meg, But hogyha it teszik. seems like you do. Szolgáló I'm lenne. her handmaiden. That's Handmaiden. what I thought. I've seen you with her before. Igen. You seem like good friends. De ez most I saw mire Lady fel? Marjorie just this morning. Nem tudom. Milyen Outside the kérdés, walls, mire fel? talking to Queen Cercei. Hát mondjuk amúgy. Cercei? Bár Hát mert nem gondolnád. nem gondolnád. Ebbe semmi nem az, aminek látszik. They appeared to be having some sort of disagreement. I couldn't hear much, but
Ja, It was Cerceiről. definitely an Nem, argument. jó, miről What did they beszélünk? say? Mondjuk I ezt jó couldn't meg. make out much, but I know they were talking about the Starks and House Forrester. House Forrester? Aha. Hát igen, Cercei gondolom annyira nem adja ki, hogy a Starkoknak melóztunk egy ideig. Ja, igen. Most people don't tend to notice a callboy. Not in King's Szenes Landing, fiú, with so many mondtam. lords and knights Mondtad. about. You see and hear all sorts of things when people don't even know you're there. Kis fülelő ezzel. A madárka. A madárka. Varys féle lehet. De nem biztos. Ki tudja, bármi lehet. Bármi megtörténhet ez a Trónok harca. Hello, Ó, Oka. Lady Marjorie. Jaj, kicsit ilyen Lady kígyófejű lett. Igen. You're early. I was hoping there would be time Jaj, de for us hangja to ugyanez, talk. hál' Istennek. Ó. Come, there's something we must discuss. Lady Marjorie. Na, Hello. miről domálunk? From the day you arrived in Highgarden, I've thought of you more as a friend than as my handmaiden. Na, ez jó A hír. dear friend, in fact. Thank Bár you, lehet, hogy milady. Marjorie is. And you know how I Szívat feel minket. about Igen. what's happened to your family. I feel your pain as if it were my own. De gyakorlatilag nem fogsz tenni semmit. What you've suffered is beyond imagining. De hát attól függetlenül... Segítségedre van I need szükség. your help, my lady. Of course. And I will help you in any way I can. But there's another matter we must attend to first. Hogy egyáltalán nem You érdekel a must sorsod. understand there are limits to what I can say, especially here in King's Landing, now that I am to be queen. To have a handmaiden from the north, whose family fought for Robb Stark, Hát igen, ez kellemetlen helyzet. raises questions at a Lássuk time be. I can least afford. Na most csak terel, vagy tényleg nem akarja Cersei itt mondani? herself cornered me this Szerintem morning nem outside the akarja. royal sept. Mondjuk én túlságosan naív vagyok ehhez. Én engem megölnének nagyon rövid időn. Királyvárba, átszúrnák a torkomat, vagy nem tudom. Vagy csak megmérgeznének. She was very pleased with herself. Her face was full of mirth as she said it. Mit feleltél? How did you respond? I told her you are one of my most trusted Ennyi, handmaidens. ennyi. That you can hardly be Respectful, blamed for the actions of motherfucker. your father and brother. Igen. Nonetheless, she demands an audience. She Kihallgatás. wants an apology of some sort for what I don't know, but she's waiting for us now, and I promised I would bring you to her. I wouldn't ask this of you if it were not important. I cannot afford any conflict with Cersei with the wedding so near. I cannot apologize, my lady. I'm not a traitor. Kiállsz magadért? Gondolom. Fúrra ki vagy find a állva? way to appease her. Humor her. Tell her what she wants to hear. Mondjuk az taktikai mindig. UFO-k az árnyékban. See if the Queen Regent is ready to receive us. Regent Queen, Cersei. Na, kíváncsi vagyok, hogy néz ki. Mondjuk annyira nem is lesz ez a Marjorie így. Csinálva Hát, se. hogy felismerhető. Ja, felismerhető. You'll be fine. I know you will. Mondjuk You csak may feel aggódik one thing, miértünk, but you eddig must úgy tűnik. say another. Hát, hogy megjátsza. Ez Á, azt, hogy jó, nem hogy lehet ez tudni. Nem lehet tudni, de ez gyanúsabb nekem. Igen. Alapból. Néma. Aha. Good luck. Jó, Nem, ez, nem. jó, ez genya. Ez innentől kezdve, ezt, ahol lehet, hogy nem kell neki segíteni, vagy meghal, ezt hagyom. Ez tuti genya. Aztán lehet, hogy nem. Tyrion is ott van. Tényleg? Ott hátul. Na mondjuk az jó. Mert ő Voice of You can do Reasonként this. funkcionálhat esetleg. Maradj, vagy menjünk el másik irányba. Mert kezdjünk el futni, az biztos taktika. És ennyire nem maradunk? Hát Nem tudsz gyorsabban menni, mi? Szünet. Ojjaj. próbáltam sprintelni, de nem ment. De inkább leállította. The Iron Throne. Ah, Lady Marjorie. Aren't you looking lovely this evening? Lord Tyrion. Your Grace? Your Grace. Na, jól meg vagy Jó. csinálva. With your permission, allow me to Tyrion introduce hülyében Lady néz ki. Mira Igen, of igen, House igen. Forrester. Lady Mira. Szia. Letérdelsz fejet, hát ez Persze, kérdezett magad. letérdelek, mert ez Persze. biztos azt adja. Your Grace. Igen, csak a... Igen, ez tetszik neki. Igen, Down elégedett. the courtesies. Impressive. You may rise. Romeros. House Forrester is a northern house loyal to the king. Na, nagyon segít. I beg your pardon. Egyből I wasn't visszakérdez. talking to you. I want to hear from the girl. Ez most jól lehet találva, ez Is your Cersei. family loyal to the king? Perhaps you should ask the new Lord Forrester. He's not here, is he? She Ő... is. Hát, Ne! Your Grace. ja nem ezt kellett To the volna. one true king. Mondjuk hát, ő nem. Igen, mert nem. One true king.
Yet she didn't say which. It was clever. She only I meant... don't care what she meant. I care what she said. Ó, ne ölessük már meg magunkat, I Jamor! won't stand for impertinence from a girl of the De ez már If you szemtelen would give volt. her the chance to explain... Perhaps she can explain why the Forresters have been loyal bannermen to House Stark for centuries. Hát A ezt house nem of ő traitors. döntött ebbe. Igen. Most jó, egyetértek. Yes, Your Grace. Játszunk. They are traitors. Csak a play. The Starks were your liege lord, yet you És ezt nem jegyezte meg? Leárulózom a... Nem Ez elég sem elég. mondod? wonder you were so impertinent to ask which king deserves your loyalty, if you have any loyalty at all. Jó, hát akkor nem vagyunk hűségesek, na, Is your akkor... house willing to swear Tök fealty mindegy, to your nem? new liege lord, Roose Igen, Bolton? Bruce Bolton a legjobb avarom. Mindig is országosan ő volt. az- Vele kelek az ő gondolatáját. teljes mértékben. Igen, Absolutely. absolutely. I see. Despite the fact Roose Bolton allied with Walder Frey. If it was me, I'd find it difficult to so quickly forgive the men who killed me. De ha nem bocsátok Jó, meg, ez megölhetsz, gyakorlatilag igen, ez lefejeztetsz gyakorlatilag nincs jó felébe. válasz. Old allegiances are not easily abandoned. But now that the war is over, we must look to rebuild. Igen, and igen, igen. forge new Annyira alliances. egyetértek, Cercei, There are hallod? ships Te and vagy shields a man. rebuilt My which main offer man. Reed a steady supply of ironwood for his armies. Jaj, pajzsokat I'm csinálnak, meg told there hajókat, are meg others mindent. who would happily serve that purpose. But I trust we can rely on House Forrester. Persze bízhatok a Forrester. Csak, ha van valaki, akibe bízhattok. Yes, Igen, Your Grace. feleség. Amúgy nem tudom, mit ígérgetünk itt, gyakorlatilag semmi beleszólásunk a Forrester háznak a politikájába. De, hát figyelj, most elégedetten Ask any hagyjuk Lannister, itt. and they'd do whatever was necessary to save Casterly Rock. It would be unfortunate to see another house lay claim to what's yours. Igen, bármit. Yes, Your mondanom. Grace. I would do anything. Na, ez most már. Vagy hát lehet nem azért vigyorog. Hát What csak would ez you have a... the girl do, Cersei? It's not as if she fought beside the stars. Ez ilyen átvitt szanszavonal gyakorlatilag, ugye? Hogy itt Igen. próbálja menteni a menthetőt. Hát igen, Raises an kicsit. interesting question, I suppose. Can we truly blame those who end up on the wrong side of the wall? Na Our ja. dear Marjorie Igen, nem here was hibáztathatjuk betrothed to ezeket. Renly Baratheon on the false assumption that he would one day rule the Seven Kingdoms. Jó, milyen a Can we fault her dramatikus for lett a zene. mistake? Should she be held accountable? De miért? Biztos, hogy benne, hogy bánja? Nem tudom. De én se nem ítélkezem! I'm sure she regrets it. Perhaps. Ajaj, vagy perhaps nem. not. Nem tudom már milyen jó válasz. Hát nincsen! I hope you find it quickly. Loyalty can be such a hard thing to define. This city alone is filled with all sorts of ambitious opportunists looking to reinvent themselves, pretending to be something they're not. Jó, de Marzi alapból gyűlöli, tehát... Rájött a játszmázásunkra. Kiadjuk You are a girl valakinek from the magunkat, north akik here nem in vagyunk. service to Lady Marjorie. One can only assume her interests are yours. Yet loyalty to a king, that must be absolute. beyond Persze, de ő lesz a question. királynő, meg a király, And tehát if hogy your akkor loyalties were to become végül is összeköti. conflicted between your king and the very person whom you serve, what would you do then? Ő most akkor Let the girl answer the question. nem kerülök ellentmondásba, az egy tökéletes válasz. My loyalties Tudja, would hogy nem lesz jó válasz, figyelj Your meg. Grace. That's a coward's answer. I will not have my time. Baszódj wasted meg, by a Cersei, northern girl who komolyan. thinks she can play games. Who do you choose? Akkor Joffrey, csak Joffrey. Királyom, csak a király. De ölessük már meg Lady magunkat. Marjorie meg akkor nem fog segíteni. De akkor mi halunk meg? Mindegy, jó a Lady Marjorie, az jó arc. De az jó arc. Clearly your handmaiden does Ő not lesz a have királynő. priority straight. Most meg azt hiszi. Most akkora defenzi. She is a threat to the crown, isn't she? The most dangerous handmaiden in all of King's My sense is this girl will say almost anything to get what she Hát wants. de fejezzetek le, igen, bármit. Igen. Ez igaz? Encouraging. Hát meg ne zúzzátok szét a házunkat. Igen. Az se lenne egy utolsó dolog. I'd like a word with you if I may. Of course, Your Grace. Ő nem nézett túl jól ránk. Hát de azt mondtuk, hogy hozzá lennénk hűségesek. Most ennél nagyobb benyalást nem lehet Marjorie-nek. Most már ha akarja, ha nem segít, mert érted most. Na, I'll walk. Tyrion. Most jön a... És jön a fehér lovag. This may come as a surprise, but I met your father once at the tourney at Lannisport. Tyrion Lannisport. Even then, he didn't trust Roose Bolton. Na We only hát, spoke briefly, but your father struck me as an honorable man. igen, az volt. Jó fejarc You volt. have my condolences for his loss.
Családom veszélyben van? Jaj, nem tudom, te döntesz. Megköszönöm, gondolom. Thank you, Lord Tyrion. That's very kind of you to say. You were brave to declare your loyalty to Lady Marjorie. De nem okos No dolog. doubt she was pleased. But Cercei, she Okay. will not soon forget what you said. It was quite the first impression. I, of course, found it all highly entertaining. But it certainly wasn't what Cercei was expecting. Nem. I did it for Lady Marjorie. Ja. Hogy segítsen a házunknak. And of course she has your best interests at heart. Reméljük. My sister and I have our differences. She takes great pleasure in her little charades. I take mine in thwarting them. Család, ez nem szójáték. We must find our amusements where we can. She threatened to give your ironwood to another house. It is the master of coin who decides Ja, such matters. tehát hogy igazából eznek semmi köze nincsen semmihez. Nem, most csak játszik Boats velem. need wood, and I speak for the crown in this regard. Hát akkor megnyugodtam egy What picit. are you suggesting? Mi az ajánlat? I suppose the crown could be persuaded to secure ironwood from House Forrester. Lady Marjorie might not look favorably on such an alliance, and it would infuriate Cercei. Although what would be amusing for me might prove rather dangerous for you and your house. Pedig az fontos. Csak a ház, csak a család. Persze, mindent kockára teszek, csak hogy megvan. It's a risk I'm willing to take, Lord Tyrion. Please. You are a brave girl, aren't you? Yes, of course. I'll consider it. Segítsél már, Now, if Tyrion. you'll excuse me, I promised Sansa I would join her for dinner tonight. 3 beautiful bottles of Dornish wine await my arrival. Thank you for the advice, Lord Tyrion. Jó arc Just be vagy. careful. Köszönjük This is szépen. not the North. Köszönség King's Landing aranyosság. can be a nest of vipers to the uninitiated. Hát vigyázni kell, az biztos. Jaj. De nem haltunk meg hirtelen. Mondjuk annak örülök. Nem lett volna túl jó, ha most így tényleg így azt mondják, hogy De az furcsa lett volna, igen. mi a helyzet. Megjött a Hermione. Hermione. Úgy nem is néz ki úgy. Egy kicsit olyan. Hát azért. Cercei has a way of looking at you as though Igen, inkább nem beszélnék I'd rather róla. not discuss Ennek it. biztos nem mondok el semmit. Of course not. It must have been horrible. Ne, próbálj együtt érezni. Nagyon megértő próbál lenni. Lady Fogadjunk, hogy Marjorie egy has spent the személytelen. entire day working on seating arrangements for the wedding. Tereli a témát. Of course, you Hogy and így I tudjon are meg seated valamit way fogadni. at the back, here with the 4th cousins and the 9th born sons. Ah, Sir Jamie, I wouldn't mind tarnishing that white cloak of his. What? It's true. Szara. And Oberyn Martell, A vörös the lyukra. Red Viper. Ja, akinek Igen. szétzúzzák az arcát I'm durva. told he has a paramour, which I Ja, doubt is ragd Dornish vissza. wife. Put it back. Ennyi. We're just having a bit of fun. Ez King's Landingben nem lehet ilyeneket. Ja. I've heard he's a bit perverse. Perhaps not. Lady Marjorie could make the right introductions. Who knows? We might meet our future husbands. Jó, valami erős, vagy a heggyel. Although, being a king, I can only imagine what that would be like. Would you marry Joffrey if it meant you'd become Biztos, hogy queen? Mm, He Vagyis hát does have a certain... sármja, hát régen is. And he's Azt always szeretett, hogy treated ezért Marjorie well. a... jó, a családom, mert ez biztos, hogy tovább nyomja ezt a If it Cerceinek. helped my family. Right. Of course. Na, úgy kussoljál már, Well, menjünk I would dolgokra. marry him. Imagine the power you would have as queen of the 7 kingdoms. I might even allow you to be my handmaiden. Kap be. De ez kinek a kie? Ez is egy ilyen handmaiden szerintem. Brienne of Tarth and Tyrion Lannister. What a perfect match. Sir Bronn and... What are you doing? Na igen. Igen. Ezzel nem kellett volna basztatni. Megmondtuk neki, hogy rakja vissza. Igen, megmondtuk. Well, Próbáltam visszatenni őket. Sarah? I tried to move them back, my lady. Ennyi. Új Szarának annyira nem adja ki. Az nem érdekel. This is not a game. It's a battle plan. Allies and enemies can be made with every move. Igen. Yet they say Te még it is men basztatod. who are powerful. Miért van mindenkinek olyan bőre, mintha Rather mindjárt disappointed by your rohadna az display, egész. De olyan. Nora. I'm just glad it's over.
Eres a melle. Azért, mert ilyen ecsetvonás feelinget akarnak belevinni, mint a hátterekbe. Igen. I fear it will only get worse when I am queen. Once they know your true heart, the lords and ladies will have no choice but to love you. Nyalizós. Do you agree? Az. Vele? Soha. De nem értek együtt. It only matters what you say. You learn very quickly. Jók voltunk, ügyesek You were voltunk. brave agreeing to obey the Boltons. Köszönöm. That cannot have been easy. I know you must fear what Lord Bolton might do to your family. Igen. Melyik a Lord Bolton most Hát az a ember? Ramsaynek az apja. Warden of the North. Hoppa. Az melyik elárulta a Red Thank you, my Weddingen. lady. Ezt There's árultuk. been something on my Az az mind. öreg? Hát az öregebb. Something important. Ramsaynek a faterja, tudod? Most deresben vannak. Ja, tudom. Kérj, hát az De egy az csak- hallja, de nem Ja, hallja, igen, nem hallja a kis kérünk, csaj. mert hallja a I wanted kis to ask a favor of you. For my family. But De- as you said, you're in a delicate position now with the wedding so near. And I would never want to jeopardize that. Nem. Bármit csak. Soon I will be queen. And maybe then I'll be in a better Az position eldögi to meg volt help nyomva az a you. maybe. But for now, Igen. we must both be cautious. Mondjuk azért nem fogja eldobni mindenét Marjorie se, hogy most nekünk segítsen. Of course, my Yeah. lady. You're right. Várni Better fogunk. to wait. Hát... Azért felajánlhatnád. Na jó van, na. Ha már így jelölteted. Fú, hát ez érdekes szál volt. És megismertük Mirát King's Landingbe. Akivel voltunk. Igen, vele voltunk. Persze. Aha. Forrester hát még... Folyt ez olyan szanszás, és akkor... Hát jó, mert hasonló ugye, hogy a családodért megteszed, amit kell. Igen, Vagy igen, most igen. hát a családod megbosszulásra attól függ, hogy mi van. De majd a következő részben kitűnőnek a további részletek. Nem, Mirából ennyi volt egy ideig. Kiderül, hogy Marjorie azt tartja a szavát, vagy rohadtul nem. Megöle Hát minket Cercei, vagy nem. Hát remélem, ma nem öl meg idő előtt. Nem Ez nagyon drámai lenne. Ne öljön már meg. Ja. Nem ez karakter. Ez van az a szerencsétlen a szűkszavú. Hogy hívják ezt? B betűs, nem tudom, az elején volt. Van Ethan, az kisgyerek, meg van ez a csaj. Tehát annyira nem bővek. Gerard, az van. Hát igen. Bővelkedünk ilyen nagyon jó kiállású karakterekben. Na mindegy, majd kialakulnak. Hát ez a szép a Trónok Harcában, hogy úgy fejlődik a karakter. Bizony. Úgyhogy ennyi lett volna mára. Köszönjük szépen, hogy néztetek minket. Akinek tetszett a videó, és lájkot, az haverunk. Hogy kommentelt, hogy szeretne az országos panunk. És akkor fel is iratkozott az intergalaktikus cimboránk. Úgyhogy Tisztelt!